Good morning, Hungary. And good morning, Budapest. I'm really happy over here today to come first time to Hungary. And I'm more happy to see people who are so excited, so much alive with this DXN product as well as business. You want to laugh, you should laugh. Szeretném, hogyha sokat nevetnél, But I don't want you to cry. de nem akarom, hogy sírjál. So you'll see a lot of a guy with a glass and lot of hair and a glass without glass and no hair. Tehát itt ma fogsz látni egy srácot, akinek viszonylag sok haja van és szemüvege, meg egy kopaszt, akinek nincs szemüvege. All right. So Mr. Laszlo gave me this task to share what is my success story. A László adott nekem egy lehetőséget, hogy megosszam veletek azt a történetet, amit úgy is lehet hívni, hogy az én sikertörténetem. The reason I created this PowerPoint presentation or training is not my success story, but how you can copy and paste in your life. Ezt a bemutatót azért hoztam létre, ezt a slideshow-t azért hoztam létre, nem azért, hogy megmutassam az én sikertörténetemet, hogy én ezzel dicsekedjek, hanem azért, hogy hogyan tudod te ezt lemásolni a saját életedre. So I'll try to justify in 1.5 hours, that is 45 minutes mine and Zillard's 45 minutes. Tehát az elkövetkezendő másfél órában, amit úgy fogunk felosztani, hogy 45 perc az enyém, 45 perc a Szilárdé. Or you're going to take 1 hour. Vagy neked kell 1 óra? No. Because he needs to explain more in detail, right? Mert lehet, hogy ő többet elmond nektek részletekben. Little bit go behind. I have been traveling from 24th of May, traveling in Europe. Started my journey from Frankfurt to Sofia, to Saloniki, to Athens, and this is my 5th stop in Europe. Május 24-e óta utazom ezen a körúton, és Frankfurtban kezdtem, aztán Sofia, Thessaloniki, Atén, és ez az 5. állomás ennek a körútnak. And my travel is going to go on till the 11th of June in Europe. 11th of June. Most nagyon elkezdtünk visszhangzani, bocsánat. Az európai turném az június 11-én fejeződik be majd. All right. So we will start with our first slide. My life before and after DXN. Tehát kezdjük is az első diával. Nézzünk bele az életembe a DXN előtt és a DXN után. So I would be very brief. How was my life before DXN? Szeretném azt röviden elmondani neked, hogy milyen volt az életem a DXN előtt. I would request everybody, no doubt this has been translated into Hungarian language, but try to see this handsome man throughout and listen to him rather than reading over there. Tehát én azt mondom, bár itt magyarul le lett fordítva ez a bemutató, de inkább azt javaslom, hogy figyelj erre a jóképű fiatalemberre itt mellettem, és figyelj arra, amit mond, mint hogy olvasnád a diákat. Did you use the word handsome man? Yes. All right, yes. that was very important. I'm happy to use it, thank you. I come from a very average family, a middle class family. Tehát egy nagyon átlagos családból származom, egy középosztályba tartozó családból. Not from a millionaire family. Nem egy milliómos családból. But as far as the millionaire is concerned, you are more over here and here. De a milliómossággal kapcsolatban sokkal fontosabb az, hogy mi van itt és mi van itt. My father gave the most important lesson of life. Az apám megadta az egyik legfontosabb élet bölcsességet számomra. Be good to people, respect people and care for the people. Hogy törődj az emberekkel, tiszteld az embereket. And the second thing which he invested on me was education. És a második dolog, amiben befektetett velem kapcsolatban, az volt a képzés. So what I was saying is that my dad really focused on the education because that is the biggest asset that a person can have. Az apám nagyon fókuszált az oktatásomra, mert úgy ítélte meg, hogy ez a legnagyobb tőke, amihez tudok nyúlni egész életem során. So that education got me my
degree in aeronautical and aerospace engineering. Tehát ezért lettem aztán repülőmérnök. So the education was good, of course. Tehát természetesen ez a képzés kiváló volt. You know, getting a degree in aeronautical aerospace in the 70s, it was the profession to be in. És ugye ezzel lettem ugye repülőgépmérnök, és a 70-es években ez volt a szakma, amiben érdemes volt benne lenni. What I would like to show is, you know, before my education, how I was looking, or whether I had the hair or not. De amit szeretnék neked megmutatni, az az, hogy a képzésem előtt hogy néztem ki, és hogy volt-e hajam vagy sem. So this is a small kid with my brothers and sisters. Tehát ez itt egy kiskoromban a testvéreimmel, tehát a nővéreimmel és a bátyáimmal. And this is the time of the Beatles and the Elvis Presley. És ez amikor a parton bolondozunk, mint Elvis Presley. Like any teenager now, I was like any other teenager at that time, of course. Mint bármilyen tínédzser csinálná ezt valószínűleg manapság. I joined the Air Force when I was a teenager. És bekerültem a légierőhöz 10 évesként. And this is the Pakistan Air Force as a student, as a cadet. És itt vagyok a pakisztáni légierőnél, mint gyakornok. And the picture which I have put on the side, this one, is the definition of a soldier. És ez a kép, amit ide tettem erre az oldalra, ez a katona definíciója. And yesterday we were having a very nice time in the castle of Budapest, and somebody said that we are the DXN soldiers. És nagyon jó időt töltöttünk el most itt Budapesten, fönt a várba, és valaki azt mondta közülünk, hogy mi vagyunk a DXN katonák. So this is the definition of a soldier, which says the spirit which knows not to submit. És itt van a katona definíciója, ami azt mondja, hogy egy lélek, ami nem ismeri azt, hogy feladni. Which retires from no danger. És amely nem vonul vissza semmilyen veszélytől. This is not definition of a soldier. I would say this is a definition of a successful person. És ez nem csak a definíciója egy katonának, hanem ez a definíciója egy sikeres embernek is. So in life, if you really want to go up in your business, in your job, you should not quit. Tehát, hogyha az életben fel akarsz emelkedni, az üzletben vagy a munkádban nem szabad feladnod. This picture that you are looking on again is in US with a group of engineers and pilots. That's there again, me in the center with the F-16 program. Ez már az USA-ban készült, én vagyok itt középen, látható az F-16-os program keretében mérnök társaimmal együtt. And that is a beautiful aircraft, my love when I started my job, F-16, which is at the back. És ez volt az én nagy szerelmem, amikor elkezdtem a munkámat, amit látható a háttérben, ez az F-16-os vadászrepülő. So that is all about before DXN. És ez, amit eddig bemutattam, ez volt a DXN előtt. So I just want to tell you about your life, whatever you are doing in your job, profession, whatever, you are in a certain direction like this. És azt szeretném neked mondani, hogy a munkádban valamilyen irányban vagy a hivatásodban egy bizonyos irányba haladsz. So my job as an aeronautical engineering and aerospace doesn't have anything to do with DXN. És az én munkám is, ugye a mérnöki munka, annak semmi köze nem volt a DXN-hez. So from that life, which was going like this, I had to make a about turn in order to become an entrepreneur. Abból az életből, ami ebbe az irányba ment, egy éles fordulatot kellett vennem, és vállalkozóként kellett elkezdenem létezni és gondolkodni. So you have to do the same thing. Tehát neked is ezt meg kell tenned. A lot of people ask me this question, how and why I joined DXN. Nagyon sokan felteszik nekem ezt a kérdést, hogy hogyan és miért csatlakoztam a DXN-hez. I did not join to become an international trainer or a speaker. Nem azért csatlakoztam, hogy nemzeti tréner legyek és speaker legyek, nemzetközi speaker és tréner legyek. Or just do business. Hanem azért, hogy üzletet építsek. I had a problem with my stomach called IBS, irritable bowel syndrome. Vagy azért, tehát nem csak azért, hogy üzletet építsek. Volt egy problémám a gyomrommal, ami egy, say it again?
IBS, irritable bowel syndrome. Problem of the stomach. IBS, ahol IBS a rövidítése, valamilyen gyomor vagy bél irritáció. And 10 years I was having a problem. És 10 éven keresztül ez a problémám fennállt. And I tried everything possible which was available on earth. Everything which was possible, medicines and everything. És mindent elfogyasztottam ennek leküzdése érdekében, amit csak lehetett, gyógyszereket és minden. And my brother is a gastroenterologist, doctor for the stomach. Az én testvérem, ő egy belgyógyász szakorvos, jobban mondva az emésztőrendszerrel specializálódó szakorvos. And he said that you have to take this medicine forever. És azt mondta, hogy neked ezt a gyógyszert szedned kell örökké. So I fully believe if God has given some sickness or disease, there has to be a cure in this world. És én azt mondtam, hogy de ugyanakkor Isten kell, hogy adjon, vagy kell, hogy tehát adnia kellett valamilyen gyógyírt erre a bajra, hogyha ez a baj létezik a világban. I have to find it. Meg kell, hogy találjam. Not the doctors. Nem a doktorok. Tehát problem is with me. Hiszen a probléma is az enyém. I have to get out of the problem. Tehát meg kell találnom a megoldását ennek a problémának. So thank you DXN, thank you Dr. Lim to give us the product which has made me healthy. Tehát köszönöm a Dr. Limnek és köszönöm a DXN-nek, hogy megadta azt a terméket, amitől én egészséges lehettem. És vagyok. My life in DXN started in April of 2003. Az én életem a DXN-ben 2003 áprilisában kezdődött. So for the first year I did not do any business. I was taking care of my stomach. Az első évben nem foglalkoztam az üzlettel, az első évben azzal törődtem, hogy a gyomrom rendbe jöjjön. And it did help me. És segítettek a termékek. And Dr. Lim came in December of 2003. És a Dr. Lim decemberben érkezett, 2003 decemberében. By this time I saw some successful leaders in DXN. Addigra már láttam néhány sikeres vezetőt a DXN-ben. And at that time I decided I should do some business also. És addigra eldöntöttem, hogy az üzlettel is kell foglalkoznom majd. I didn't have any network marketing background. Nem volt semmilyen network marketing hátterem. So there was a crowd of about 1,000 people. There was 1,000 people in this crowd where I'm standing. As a star Ruby, he told us to just give some what is your personal testimony. 1000 ember volt abban a teremben, ahol Star Rubiként felkértek, hogy mégis beszéljek valamit, hogy mi hozta az eredményt. So out of the crowd, I took Dr. Lim in the side and I asked him, give me some of your success tip in DXN for myself. És megkértem a Dr. Limet akkor, hogy adjon nekem néhány tanácsot, ami a sikert segítheti az ő tapasztalatából. Why him only? Zilla? What about me? Your voice is okay. So, that was a special water? Yeah, there was a special water for the translators, you see? It's a special. Tehát ez egy különleges víz volt, ami csak tolmácsoknak. All right. So I asked Dr. Lim, tell me how to become successful in DXN. Megkérdeztem a Dr. Limet, hogy hogyan legyek sikeres a DXN-ben. So Dr. Lim gave me 3 tips. És a Dr. Lim 3 tippet adott nekem. 10 years back. 10 évvel ezelőtt. And this, I am sure, this will help you also. És ez a 3 tipp, ez nagyon sokat segített nekem. Remember, the purpose of my coming is to not motivate you. Az én jövetelemnek a célja nem az, hogy motiváljalak. Is give you certain tips by which you can be successful. Hanem az, hogy adjak neked néhány tippet, aminek mentén sikeressé válhatsz. And those are successful tips. És ezek sikertippek. And there are 14 of them. És 14 ilyen van. So starting from what Dr. Lim, this is not one of the success tips, but there are 3 tips which he gave me. Tehát van 3 tipp, amit ő adott nekem. He said that you have to become a product of the product. Tehát azt mondta, hogy legyél a terméke. Use the product, get the benefit, and people should know that you have got the benefit. És használd a terméket,
élvezd az előnyeit, tehát tapasztald meg az előnyeit, és tudasd az emberekkel, hogy mik azok az előnyök, amiket tapasztaltál. So I told Dr. Lim, I'm already a product of the product. Tehát ezt elmondhatom neked, hogy én a terméke vagyok. The second thing was, he said, be laser focused for 3 to 5 years. És már akkor az voltam, amikor ezt mondta, és azt mondta még, hogy legyél lézer fókuszált 3-5 éven keresztül. Don't look left, don't look right. Ne nézz balra, ne nézz jobbra. Just put your head down and do DXN. Tehát csak hajtsd le a fejed, és csináld a DXN-t. So you are just 4 years, you are not even 5 years now. So you are going through this phase. Tehát 4 éves alig múltál, úgyhogy most mész át ezen a fázison. And the third point he said, A DXN-ben. in the business you have to take care of your people. És azt mondta még, hogy az üzletedben törődj az embereiddel. So I told Dr. Lims, look here, I want to get out of my job. Any job has got a lot of stress. Mondtam neki, hogy Dr. Lim, én szeretnék kilépni a munkahelyemről, hiszen minden munkahely nagyon sok stresszel jár. And I wanted to earn some money out of DXN. És nyilvánvalóan szeretnék valamennyi pénzt keresni a DXN-ből. So I told Dr. Lim, and out of the 3 tips that you have given me, there is no money. I cannot see any money in that. És mondtam neki, hogy hát de Dr. Lim, most ez a 3 tipp, amit adott, ebben nem látom a pénzt. He said, just wait for this 3 to 5 years and you will have enough money. És azt mondta, hogy várd meg ezt a 3 és 5 évet, 3-5 évet, és meg fogod keresni a pénzt. So my advice to you all is, please don't be in a rush. Give time to this business. Tehát én mindenkinek azt javaslom, hogy ne idegeskedj, ne kapkodj, adjál időt ennek az üzletnek. So that night when I went back that night, Amikor hazatértem aznap este, you know, as an engineer, you do some analysis, some sort of brainstorming to do more research of what he said. és ugye mérnökként tartasz egy kis brainstormingot, tartasz egy kis analízist, tartasz egy kis kutatást még azzal kapcsolatban, amit ő mondott. So I came up with my 3 things that I have to do. Tehát én beépítettem az én 3 dolgomat, amit ez alapján tennem kell. So the first thing is, I have to change my mindset. Change my mindset. Tehát meg kell változtatnom a gondolkodásmódomat. Itt egy különleges kifejezés használt az angolban, az volt tudod, hogy jobber, de az azt jelenti csak, hogy egy alkalmazottból vállalkozóvá. Now my question to you is, Az én kérdésem hozzád, can I change you? meg tudlak-e változtatni? No. Can I motivate you? Tudlak-e téged motiválni? Yes? No? All right. Can I convince you? Can I? Convince you? Meg tudlak-e győzni? Yes? No? Or you don't have to, sometimes. No. I Nem. cannot do any of the 3 to you. Ebből a 3-ból egyiket se tudom veled megtenni. I can motivate you for 1 hour, Motiválni tudlak 1 óráig mondjuk, for 1 day. vagy 1 hétig, Second day you will be the same person. vagy 1 napig. Másnap már ugyanaz leszel. I cannot convince you also. Nem tudlak meggyőzni. A lot of people ask me, Mr. Ghani, tell me, how can I convince people? Nagyon sokan megkérdezik, hogy Mr. Ghani, mondja el nekem, hogy hogyan tudom meggyőzni ezeket az embereket. If the person wants to be convinced, wants to be motivated or change, he has to put all that thing inside him. Hogyha az illető motivált akar lenni, vagy meg akar változni, vagy meggyőződött akar lenni, azt magának kell véghez vinnie saját magában. So tonight, once you go back, you have to ask yourself, what do I want from life and from DXN? Ma este, amikor hazatérsz, kérdezd meg magadtól, hogy mit akarok az élettől, és mit akarok a DXN-től. And what you have to do. És hogy mit kell tenned. So the second thing which I said, okay, I want to become a business person and I want to get out of my job. Tehát azt mondtam, hogy vállalkozó akarok lenni, és ki akarok kerülni a munkahelyemről. So I have to put more time in my business than my work. És
Azt mondtam magamnak, hogy több időt kell tenni az üzletembe, mint a munkámba. And the third thing is, I have to educate myself. És a harmadik dolog, hogy képeznem kell magamat. And education in an area which I don't have any idea, network marketing. Képeznem kell magam egy olyan területen, amiről halvány fogalmam sincs, a network marketing. So success formula number 1. Tehát a siker formulája, egyes számú formulája, that is Dr. Lim's success formula, and I want to tell you categorically, you have to become a product of the product. Ez a Dr. Lim siker formulájának is első lépése, és a saját tapasztalatomból is azt tudom neked mondani, hogy legyél a termék terméke. Then only you can speak from here, not from here. Akkor tudsz csak innen beszélni, nem innen. And there is a very strong vibration when you speak from here. Ebben egy nagyon erős vibráció van, ami átmegy. We are not salespeople. Nem ügynökök vagyunk. We don't go out and sell coffee. Nem fogjuk magunkat és kávét árulunk. But what coffee does to you inside, you talk about that. Te arról beszélsz, amit a kávé belül elvégez veled. So how it helped me, I told my mother. Hogyan segített rajtam, ezt elmondtam az édesanyámnak, My wife, a feleségemnek, my children, a gyerekeimnek, and of course, my love which is there, my grandson. És természetesen segített az unokámnak is, akit nagyon szeretek, és itt látható a képen. Can you see this small, beautiful baby? Látod ezt a szép kis bébit? This is a product of the product. Ő is a termék terméke. And I'm sure if I bring him here, everybody would like to kiss him. És biztos, hogyha ide elhoznám, akkor összepuszítgatnátok. He is a product of spirulina and reishi. Reishi. RGGL. Okay. Tehát ő a spirulina, és az RG és a GL, az a japán nevén a reishi terméke. So when she was pregnant, my daughter-in-law, I told her that you have to take at least 10 in the morning, 10 at night spirulina. Amikor a lányom vele terhes volt, akkor reggel is 10 és este is 10 spirulinát elfogyasztott. So whatever is good for you should be good for your family. Úgyhogy ami neked jót tesz, az valószínűleg jót tesz a családodnak is. And people should see. És ezt az emberek kell, hogy lássák. Rather than you talking, és kell, hogy értsék. Let people see this is the product. Ahelyett, hogy te beszélsz, hadd lássák az emberek, hogy ez a termék. All right. Next is my Star Ruby, my travel, the product in the business. 2003 Star Ruby. A következő lépésem az üzletbe a Star Ruby 2003-ba. And can you see next to me is Mr. Gigit with the mustache? És ott van mellettem a Mr. Gigit még bajúszos változatban. How many people have seen Mr. Gigit? Raise your hand. Ki az, aki találkozott már a Mr. Gigit-tel? Emeljétek fel kezetek. So now he is a product of the product also. He has become about 5-10 years younger. Tehát ő is a termék terméke, mert az évek során fiatalodik. Next is my travel in 4 years. Like Mr. Laszlo over here, one of the fastest double crown diamond in the world and in Hungary, of course. I was the first crown diamond in the Gulf in 4 years' time. Mint ahogy a László is Magyarországon és a világon a leggyorsabb dupla koronás követ. Én voltam az első koronás gyémánt, az öböl térségben 2006-ban. And that's my wife, by the way. She'll be there at 5 o'clock. És a feleségem látható mellettem, ő 5 órára fog ideérni majd. And she is also a product of the product. És ő is természetesen a termék terméke. Second success formula. A második sikerformula, which is education. Ami pedig az oktatás. And if you want to be successful, you have to educate yourself. És ha sikeres akarsz lenni az üzletben, akkor képezned kell magad. And I firmly believe education changes everything. És én hiszek abban, hogy a képzés mindent megváltoztathat. Don't think what is your education before. Ne arra gondolj, arra a képzésre, amit eddig elvégeztél az iskolába, vagy életed előző szakaszába. You are a doctor, engineer, teacher, salesperson. That is
one education. Vagy a szakmai képzettséged, lehet, hogy orvos vagy tanár vagy értékesítő vagy, ez egyfajta képzettség. And there are some people who are not educated. És vannak emberek, akik abszolút nem is képzettek. And they can also do DXN business. És ők is fel tudják építeni a DXN üzletet. So what you have to learn is what is this network marketing business? Amit meg kell tanulnod egyáltalán, az az, hogy mi ez a network marketing üzlet. And one of my teachers, husband and wife, in fact, two of them, Dr. Josephine and Chris Cross. I joined their university in January 2004. Az egyik tanítómestereim Dr. Josephine és Chris Gross, ők a Networking Times alapítói, és ővelük találkoztam 2004-ben. And I'm sure I'm going to leave this website, and Zilad has got it. They have a free webinar every Wednesday, 6 p.m. Los Angeles time. So you can do your calculation and you can attend these webinars. Nekik is ezen az oldalon keresztül minden héten szerdán van egy ingyenes webkonferenciájuk, este 6 órakor Los Angeles-i idő szerint. This second place where I started learning is attending a lot of boot camps and conferences and workshops. És a második, ahol én elkezdtem tanulni, az az, hogy nagyon sok konferenciát, nagyon sok képzést, műhelyt, gyakorlati műhelyt látogattam meg. And this I did it in Canada, and the gentleman name is John Delamay. És you've been in Canada? Yeah, this course I did in Canada. Ez a kurzus Kanadában volt, és az a floridai úriembert úgy hívják, hogy John Delamay. And imagine you have to invest in your education, and for 2 days he took $1,997, which is $2,000 for 2 days. És ez a 2 napos kurzus, amit szintén a tudásomba fektettem, a motivációmba fektettem, ennek az ára $1,997 volt. The third education which I got, which was a little higher. A következő képzés, amit én kaptam, ez egy kicsit magasabb volt. And this is called Multi-Level Marketing University. Ezt úgy hívják, hogy a Multi-Level Marketing Egyetem. Full 1 year course. 1 year course. Ez egy egyéves kurzus. And they made me a business coach. És ők képeztek engem üzleti coachá, üzleti edzővé. And this I got it, after becoming a crown diamond. És ezt én azután végeztem, mert miután koronás követ lettem. Koronás gyémánt lettem, bocsánat. Miután koronás gyémánt lettem. And it was about something like about $5,000. És ennek az egésznek a költsége volt legalább $5,000. But I am, as an engineer, I always do some sort of financial management. Whatever I invest, when do I get it back? Én mérnökként egyfajta pénzügyi menedzsmentet alkalmazok, tehát mindig megnézem, hogy mi az, amit befektetek, és ezt mikorra kapom vissza. And in both the courses that I did, big one, $2,000, $5,000, I got it in less than 1 year. És ezek a $2,000, meg $5,000, amiket befektettem, ez kevesebb, mint egy éven belül visszatérül. In Dubai, we have started this International Direct Selling Educational Institute. Elindítottuk Dubájban a nemzetközi direct selling, direkt értékesítési, képzési intézményt, ennek az angol nevének a rövidítése ez az There's a small course and they certify you as a direct seller. Ez egy kis kurzus, ami igazol téged, igazolványt ad neked, mint direkt értékesítő. And now I'm a faculty member teaching in this. This is not DXN, independent organization. Én effektív tagja vagyok ennek, és tanítok ebben a szervezetben, ez nem a DXN, ez egy teljesen független szervezet. And Laszlo saw that gentleman on the 10th of May, Mr. Puria. A László találkozott is május 10-én ennek a vezetője. All right, so this is all education and all that. More important is with the people that you are with. És még egy fontos dolog a képzésen kívül azok az emberek, akikkel együtt vagy. So they teach you more. Mert ők még többet tudnak neked tanítani. And people like Tom Schreiter. Az úriember, mint például Tom Schreiter. And how many people have attended his workshop or conference last week? Ki az, aki a múlt heti konferencián ott volt, amit ő tartott itt Budapesten? So this man, you're also raising your hand? Yeah, me also. Yeah. Since 8 years. 8 years, I know that. Én 8 év volt vagyok minden Tom Schreiter rendezvényen. So this man says that if you want, me to come over for any conference and all that, that is a good thing. But the best thing is get me some lunch or dinner, and I'll give you more. És ő mindig azt mondja,
hogy nagyon jó, hogy ne jövök neked bármilyen konferenciára, meg bármilyen képzést tartani, de hívjál meg egy ebédre, vagy vacsorára, és ott még többet megtudsz. So I invited him for a small lunch in my house in Vancouver. És ez tényleg így van. Meghívtam vacsorára a házamba Vancouverbe. So 2-3 hours, real private session, and he is, coaching me. És 2-3 órán keresztül egy igazán privát ülés szakban ő tanított engem. The other person from whom I learned from his book, from his training, CDs, DVDs, his name is Mark Yarnell. Akinek a CD-ből, DVD-ből, könyveiből nagyon sokat tanultam, ez Mark Yarnell. And he lives very close to Vancouver. Ő nagyon közel él Vancouverhez. By the way, how many people has read the book, your first year in network marketing? Ki az, aki olvasta az ő könyvét az első év a network marketingben? Raise your hand. Published in Hungarian. That book is not here? Not yet. All right. Not yet. Anyway, I asked him one Ki question. az, aki olvasta a könyvét, ugye nem jelent meg magyarul. I said, Mark, tell me how to become successful in network marketing business. Én azt kérdeztem a Marktól, Mark, mondd el nekem, hogyan legyek sikeres a network marketing üzletben. And he said, look behind me. És ő azt mondta, hogy figyelj, nézd mögém. There were thousands of books. Több ezer könyve volt. He said, be a reader. És azt mondta, olvass. All leaders in network marketing business have to be a readers. Minden vezető a network marketing üzletben olvasó kell, hogy legyen. Ez ugye angolul rímel. So you have to love reading books. Tehát kell, hogy szeress könyveket olvasni. There are two areas. One, network marketing. Van egy rész, két részből áll a dolog. Az egyik az a network marketing. And the other area is called personal growth or development. És a másik éle a dolognak az a személyiségfejlődés. There is another gentleman, Dr. Charles King. Itt van egy másik úriember, ez a Dr. Charles King. And he is a professor of MLM and network marketing in the University of Illinois since 1992. 1992 óta az Illinois Egyetem network marketing és multilevel marketing professzora. And he's teaching postgraduate also now. És posztgraduális képzéseken tanít most már. So he was in Dubai, so I sat down with him for 2 days and learned more. Ő ott volt Dubájban, úgyhogy 2 napot együtt töltöttem vele, és még többet tanultam. Then there's another guy, Canadian, Michael Oliver. Itt van egy másik úriember, úgy hívják, hogy Michael Oliver. So learned something from him. Tanultam jó pár dolgot tőle. Jerry Clark. Jerry Clark. Yeah, and he's a friend of Tom, and they have joined together coaching programs and all. És ő a Tom Scheiternek nagyon jó barátja, és a közös coaching programjunkhoz csatlakoztam. All right. So this is all about business. Ez eddig mind az üzletről szólt. This area, which is called nutrition and food science and health, I had to get certain certification. És azon a területen is, amit úgy hívnak, hogy élelmiszer, tudományok és egészség, ott is be akartam szerezni néhány igazolványt. It is important because you see, when I used to go and talk to the people as an aeronautical aerospace engineer, their shutter used to come down. Mert arra gondoltam, hogy ha én beszélek az emberekhez ezekről a termékekről, mint repülőgép mérnök, hát lehet, hogy lezár a védelmi rendszerük. They used to say, what is this engineer going to talk about nutrition? És azt mondják maguknak, hogy mit beszél nekem egy mérnök az étrendkiegészítőkről. So I said, I have to get some education in nutrition also. Úgyhogy úgy éreztem, hogy az étkezés területén, a táplálkozás területén is kell, hogy szerezzek tudást. So last year I studied and got this from India. És az elmúlt évben itt tanultam, és ezt kaptam Indiából. And I'm a certified nutritionist, just a small nutrition. És most gyakorlatilag igazolt élelmiszer tanácsadó vagyok, vagy étrendi tanácsadó. You can see the date, it is 12 February 2013. Just this year I got this. Ez idén kaptam ezt meg, 2013 02/12. Okay, third formula. A harmadik formula, tehát a sikerképlet 3-as pontja. We have got exactly 1 hour to go. Exactly 1 hour to go? Yeah, this clock is telling us 1 hour. Okay, még egy óránk van hátra. Azt mutatja ez az óra. Right, 12:45, Laszlo? 12:45? 12:45. Okay. We'll try to, because we are now in formula number 3, personal development. És most ez a sikerképlet harmadik része, a személyiségfejlesztés. And in personal development, this is like an ocean. És a személyiségfejlesztés olyan, mint az óceán.
Even if you are not successful in DXN business, Akkor is, ha a DXN üzletben nem vagy sikeres, whatever you are doing as a part-time, as a business or as a job, this will help you. bármit csinálsz a szabadidődben, akármilyen üzletet, vagy bármilyen munkát végzel, ahogy a munkahelyeden, segíteni fog neked ez a terület. Our product RGGL and spirulina works on the cellular level, health. A termékeink, az RG és a GL és a spirulina, az dolgozik a sejtszinten, You have to work on the cellular level on your growth here. de neked is dolgoznod kell sejtszinten, itt, a növekedésben. This is again, as I said, very big area, and from that big area, I have taken out only two important area for your growth. És ez is egy nagyon nagy terület, és ebből a nagy és fontos területből én most kivettem 2 területet a te növekedésed érdekében. First thing is communication. Az első dolog az a kommunikáció. And I'm sure in Hungarian language you got a lot of books. És biztos vagyok abban, hogy ezzel kapcsolatban Magyarországon is nagyon sok könyv megjelent. How to effectively communicate. Hogyan tudsz hatékonyan kommunikálni? What to talk, Mit mondj? when to talk, Mikor beszélj? how much to talk, Mennyit beszélj? where to talk, Hol beszélj? who to talk. Kihez beszélj? If you know all that, you are a successful person. Hogyha ezt mindent tudod, sikeres ember vagy. And everything starts from where? És minden honnan indul? Can I have the answer? Megkaphatom a választ? Mivel indul a kommunikáció? From Listening. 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 No. All this thing practice, where do you do first? Hol csinálod ezt a gyakorlást először is? Tehát a kommunikáció gyakorlását. At home? At home. Így van, otthon. How many people are married? Raise your hand. Ki az, aki nős közületek? Házas. Why are you afraid of raising your hand? Miért ilyen félénken emeled fel a kezed? Ki az, aki házas? Na. That's good. Oké. Igen? Okay. Now, Let's just ask them again. actually, they have to ask their wife or husband to raise their hand. Lehet, hogy megkérdezted a feleséged, vagy a férjed, hogy felemelhetem a kezem? Vagy? Mi van? All right. Jó. You see, a happy family is a beautiful family. Egy boldog család, az egy nagyon szép család. We live in a house under the roof, husband and wife and children, and we don't communicate. Együtt élünk nagyon sokszor egy házban, férj és feleség és a gyerekek, és nem nagyon kommunikálunk. And now the technology has eaten us. És a technológia felzabált minket. Everybody has got tablet and iPhone and mobile services, and they are talking to their friends inside the house. És mindenkinek van tabletje, meg iPhone-ja, meg mindenféle mobilszolgáltatásai, és beszélgetnek a barátaikkal bent ugyanabban a házban. That's not life. És ez nem ez az élet. In our business, of course, talking is one and listening is more important. És a mi üzletünkben természetesen a beszéd az egyik fontos dolog, és a hallgatás az még fontosabb. In DXN, when we become a crown diamond and we know a lot of things about RGGL and spirulina, then we keep on talking. És ugye nyilvánvalóan koronás gyémántok akarunk lenni a DXN-ben, és tudunk egy csomó dolgot az RG-ről, meg a GR-ről is, és csak beszélünk. Is this the problem here also? Ez Magyarországon is előfordul? Ez a probléma? Felelhető. This I call mouth diarrhea. Ezt úgy hívom, hogy szófosás. Tehát diarrhea, ugye ez a hasmenésnek, ez a szájhasmenés, így is lehetne mondani. But the worst thing is, we have got a hearing constipation. De a legrosszabb az egészben, hogy hallás problémánk is van. And that is very bad. We have to hear the people. És ez nagyon rossz, tehát kell, hogy halljuk az embereket. The second skill is leadership. És a második készség, az pedig a vezetői készség. And again, there are tons of books on leadership. És újra csak azt tudom mondani, hogy könyvek tonnái vannak a vezetésről. So my advice to you is, you read at least one book per month. A tanácsom számodra az, hogy legalább egy könyvet olvass el havonta. If not, in 2 months, try to finish one book. Ha ez nem megy, legalább 2 hónap alatt egy könyvet fejezd be. And make book your best friend.
És én azt mondom, hogy a könyv a legjobb barátod. And you can have this friend anywhere in the world. És ezt a barátot bárhová magadtal tudod vinni a világon. Formula number 4 A sikerképlet 4-es számú lépése is people. az pedig az emberek. Understanding people. Az, hogy megérted az embereket. My question now to you is, És a kérdésem számodra, you can be an expert in Ganoderma and Spirulina and coffee, szakértő tudsz lenni a ganodermába, a spirulinába és a kávéba, but the core product in our DXN business is, that is a question. de a kulcs termékünk a DXN üzletben, az mi? It's coffee. Ez kávé? A lot of people have that idea. Nagyon sok embernek ez van a fejébe. It's not these products. De nem ezek a termékek. Again, look at the question. The core product of DXN business A kulcs termék a DXN üzletben is people. nem más, mint az emberek. And people, the people that we have in our business, Azok az emberek, akik az üzletünkben vannak, so if people is our core product, hogyha az emberek a kulcs termékünk, we have to learn more about people az azt than the jelenti, products. az azt jelenti, hogy többet kell tanulnunk az emberekről, mint a termékekről. What do you need to know about coffee or RGGL or spirulina? Mit kell tudnod a spirulináról, a kávéról, az RG-ről, a GR-ről? Two things. 2 dolgot. Who can give me the answer? Ki az, aki tudja ezt a 2-t? Just two things you have to know about our products. 2 dolgot kell tudnod a termékeinkről. Number one, Az egyes, taste well. taste. If I'm talking to you, a new person, then I have to tell him first thing, what is the benefit of the product? Amikor egy új emberrel beszélek, akkor meg kell, hogy tudjam mondani neki, hogy mi az előnye ennek a terméknek. Then only he will be able to accept it. Akkor lesz csak képes arra, hogy ezt elfogadja. When he is ready to use the product, Amikor kész arra, hogy használja ezt a terméket, then you have to tell him how to use the product. Only two things. akkor el kell mondanod azt, hogy hogyan kell használni ezt a terméket. Tehát ez a 2 dolog, amit tudni kell. Ennyi az egész. You see, there are a lot of people who come to Dubai to teach us about this communication skill on our retailing or talking to people. Vannak Dubájban, akik eljönnek hozzánk, és tanítanak minket a kommunikációs készségekről, hogyan kell beszélni az emberekkel. So they teach us, leave the features behind, features, És ők azt mondják, hogy hagyd a tulajdonságokat, and talk more about the benefit. hanem beszéljél az előnyökről, az előnyökről, az előnyökről. And then let the other person decide. És hagyd, hogy a másik személy döntsön. All right. So people are like rainbow. Tehát az emberek olyanok, mint a szivárvány. They have got different colors. Különböző színük van. Red, blue, green and yellow. A piros, a kék, a zöld és a sárga. And this is being taught by the gentleman whom I showed the picture, Jerry Clark. Jerry Clark, nem tudom, yeah. És ezt tanítja ugye az az úriember is, akit megmutattam, Jerry Clark. And he is really master in this. És nagy mester ennek a területnek. People in our business is like blood or oxygen in our system. Az emberek az üzletünkben az olyan, mint a szervezetünkben a vér vagy az oxigén. Without blood and oxygen, you are a dead person. Hogy vér nélkül és oxigén nélkül halott vagy. If you don't have people, your business is dead. Hogyha nincsenek emberek az üzletedben, akkor az üzleted halott. And how does the blood run in our body? És hogy cirkulál ez a vér a szervezetünkben? From head to toe, there is a continuous circulation happening. A fejettől a lábujjadig van egy folyamatos cirkulálás.
The modern medicine now is talking about most of the problem, and Jane has also spoken in her videos, is about the microcirculation in our body. És nagyon sokan az orvosok, genetikusok azt mondják ma, hogy a mikrocirkuláció, a mikrokeringés problémája, a legnagyobb probléma ma a szervezetünkben. So if you look at that, a guy is running inside, same way the business people who have joined you as a member, they should be active. És ugyanígy, ahogy ez a fickó ugye itt szalad a vérbe, szalad a szervezetedben, ugyanúgy az üzletembereknek a szervezetedben aktívnak kell lennie. All right, Zilad, I'll give you a gift. Thank you. No water. So Adok egy ajándékot, azt mondta, ami nem víz. we are in people's business, people who are in need of products. Emberek üzletében vagyunk, olyan emberek üzletében, akiknek szüksége van a termékeinkre. Do you think people need our product? Gondolod, hogy az embereknek szüksége van a termékeinkre? So those people who need our product, what do you do with them? Azok az emberek, akiknek szüksége van a termékeinkre, mit csinálunk velük? You make them consumers Vásárlóvá tesszük őket. who are looking for an opportunity or that extra 100 or 200 euro. Ha valaki egy olyan lehetőséget keres, amiben Make them members. extra 100 vagy 200 eurót tud keresni, akkor ezt ezekkel a vásárlókkal, tagokkal meg tudja tenni. So once again, I'm writing a book on network marketing, Írok egy könyvet a network marketinggel kapcsolatban, and there are different systems that I have put inside. és bizonyos rendszerek vannak ebben, amit ebbe beletettem. And the first thing is, where are those people which should join our business? Az első kérdés ugye mindig az, hogy hol vannak azok az emberek, akik csatlakozhatnak a mi üzletünkhöz. So you make a list of people Tehát készítesz egy listát az emberekről, and pre-qualify them. és minősíted őket, előkvalifikálod őket. So that is system A. System A. Vannak olyanok, That is system A. Finding És ez a- people and pre-qualify them. ez az A módszer, ugye megtalálni az embereket és előminősíteni. All right. So now we are going to formula number 5, És itt átmegyünk a sikerképlet 5. pontjához, how to talk to people. hogyan beszélj emberekkel. Out of all the network marketing lesson that you learn from different people, this is the most important. Mindaz a network marketing lecke, amit tanulsz különböző helyeken, ezek közül ez a legfontosabb. How to break the ice. Hogyan tudod megtörni a jeget? Whether you are physically seeing the person, Attól függetlenül, hogy te fizikailag látod azt az adott or személyt, on telephone, vagy telefonon or beszélsz vele, internet, vagy az interneten keresztül, or somebody has connected you through somebody, vagy valaki bemutatott valakinek, you have to know how to talk to the people. kell, hogy tudd, hogy hogyan kell ezekhez az emberekhez beszélni. And this I call system B. És ezt hívom úgy, hogy a B módszer, Approaching people naturally. közelítsük meg az embereket természetesen. You know, Természetes módon. In both the system with B and C, I use the word natural. És ezzel a módszerrel, ezzel a B módszerrel és C módszerrel használom ezt a kifejezést, hogy természetes. Whatever you are, you be the same person. And you just speak in the same way as you were speaking before to the prospect, If you do that. naturally. Tehát egyszerűen függetlenül milyen üzletbe kezdtél, te ugyanaz a személy vagy, és a jelölteddel is ugyanazon a természetes módon kell beszélned, ahogy előtte is beszéltél. So in the natural approach, these are the things that, two questions that you, what to say, and when the person gives you an answer, what to do after that. És ebben a megközelítésben, ebben a természetes megközelítésben 2 dolgot kell megtanulnod, hogy mit mondjál, és ha a személy erre válaszol, akkor mit kell tenned azután. Even now I was talking to the leaders, and one of your leaders asked me one question, that how do you approach the people, or what do you do after that? És most a vezetői találkozón is az egyik vezető megkérdezte, hogy hogyan közelíted meg az embereket, illetve mit csinálsz azután. So we have got in this world 2 problems. Ebben a világban 2 problémánk van. What do you think problem number 1 is?
problem number one. És az első probléma, I would just want to check people are sleeping or awake. From the back. Az első probléma, What is problem number one of the world? And it is the problem of Hungary also. mi az a világ első problémája, és ez a probléma Magyarországon is fennáll? Yes, sir. Health. Health. You can have all the money and no health, zero. Az elsődleges probléma az ugye az egészség. Bármennyi pénzed lehet, de ha nincs egészséged, az egyenleg nulla. Problem number two is, of course, money. A kettes számú példa, vagy a kettes számú probléma az természetesen a pénz. When you approach a person, Hogyha megközelítesz egy személyt, don't talk about yourself akkor ne magadról kezdjél el beszélni. or about DXN Vagy a DXN-ről, or about money vagy a pénzről, or about health. tehát vagy a pénzről, vagy az egészségről. Find out where is his problem. So not even about the money, not even about the health, but find out No. first. Okay. Don't talk about ne anything magadról about these things. beszélgessél, ne a DXN-ről, ne a pénzről, ne az egészségről, hanem tudd meg, hogy az az ember jelenleg hol áll, hol tart. How many layers of skin do we have? How many? Layers of skin do we have? Hány rétege van a bőrünknek? 7? 7? In Hungary maybe 7, but in the rest How many? 3? there are 3 skin. Who said 7? Három réteg. Van, aki hetet mondott. Én is. I have to take him to the dermatologist. De megkérdezzük a dermatológust. 3. There are 3 layers. 3. Okay? Okay. In the 3 layers of natural approach, the first layer is you approach your friend or your relative and you ask the same question, how are you? Tehát ebben a 3 fázisában, a 3 rétegében a természetes megközelítésnek megközelíted az ismerősödet, vagy a rokonodat, és egyszerűen azt mond neki, hogy vagy. What is the answer? Mi a válasz? Good, Jó. great, Nagyon jó. fine. Szuper. Kitűnő. This is layer number 1. Ez az első réteg. Go to layer number 2. A második réteg, Then you ask about how's the family, how's the job, how's life. megkérdezed, hogy van a család, hogy van a munkája, milyen az élete egyáltalán. And keep on asking deeper question. És kérdezel egyre mélyebb és mélyebb kérdéseket. And when you come to the real money, about his salary, about his lifestyle in the house, his loan, then he will open up a little bit more. És amikor eljutunk a munkájához, eljutunk a jövedelméhez, eljutunk a lakásához, a házhoz, ahol lakik, amennyit azért fizet, és így tovább, akkor egy kicsit jobban megnyílik. Third layer is És a harmadik réteg, when the person tells you and he starts crying also. tells you and? He starts crying. A harmadik réteg az, amikor az illető ember elmondja neked ezt a dolgot, és elkezd sírni. Not real crying, but he says that I'm in real problem. Nem úgy igazából sírni, de azt mondja, hogy ezzel valóban van egy problémám. I will tell you a good story now. Real story, which happened, Mondok egy jó történetet neked, egy valós történetet, oké? which happened just 2 days back. Ami 2 nappal ezelőtt történt. We were coming from Athens, from where our guest house is, to the airport. Aténból, ahol laktunk, a repülőtér felé igyekeztünk éppen. And in the metro I was sitting, and in front there was a beautiful lady sitting. I was sitting in the metro station, train, and there was a beautiful lady sitting in front of me. És ültem a metróba, és egy nagyon szép hölgy ült velem szembe. And with the dress I knew that she is an air hostess. Air hostess, flight attendant in the aircraft. És a ruházatából láttam azt, hogy ő egy légi kisasszony. So, I have got, I know exactly half an hour to travel. In half an hour, I have to do this natural approach. Fél órán volt még az utazásra, tehát fél órán volt arra gyakorlatilag, hogy ezt a természetes megközelítést megtegye. So the first question that I ask is, which airline do you work?
És az első kérdés, amit feltettem neki, melyik légitársasággal dolgozik? And she said this. I said, do you like your job? És mondta, hogy melyikkel, és mondtam neki, hogy és nyilván szereti a munkáját. And she said, És mondta, like hogy that. ja, Like that. Olyasmi. Which means she doesn't like the job. Ami azt mutat, hogy annyira azért nem. How long were you working as a pushing the trolley in the aisle? És megkérdeztem, hogy mennyi ideje tologatja a kis trollit a folyosóba. No, I'm straight away I jumped to layer number 3. És ezzel így átugrottam a harmadik fázisba. I said, you are very young now. Mondtam neki, nagyon fiatal. What about after 20 years? Mi lesz 20 év múlva? What about after 30 years? Mi lesz 30 év múlva? Can you push the trolley? Még mindig tolja a kis szekrényt? She said no. Mondta, hogy nem. So now she has started saying that I don't like the job and I am looking for something else. És most elkezdte azt mondani, hogy igazából nem szeretem ezt a munkát, és keresek valami mást. Because by looking at her, I saw her age is something like 30-32. Mert ahogy így ránéztem, úgy olyan 30-32 évesnek tűnt. So I knew that she is not doing this job for a long time. Tudtam, hogy nem fogja ezt a munkát végezni még túl sokáig. And I asked her for how many years you have been doing this job, pushing the trolley. How many years to go, or How many years have been pushing the És trolley? megkérdeztem tőle, hogy mennyi ideje tologatja a kis szekrényt a folyosóba. You see, you remember, if I'm a boxer, Ha én egy boxoló vagyok, so I hit him in this eye here. és megütöm ezen a részen, So what I do to get him down is not hit him here, I keep on hitting him there, that same weak point. és ahhoz, hogy földet érjen, ahhoz itt ütöm sorozatosan, nem a hasát vagy bárhol más. Till the person gets down. Addig, amíg le nem fekszik. So she said, I hate pushing the trolley. És erről végül azt mondta, hogy utálom tologatni a kis szekrényt. I kept on hitting him in that area. És továbbra is ütöttem itt. 3 to 4 times I said. A jobbosokat kapta továbbra is. És 3-4-szer azt mondtam, And that is the time she said, I hate my job. tehát 3-4-szer még odaütöttem, és azt mondta, hogy utálom a munkámat. Before she said like this. Az elején még azt mondta, hogy hát úgy elmegy. I said, what were you doing before? Before this job? És megkérdeztem tőle, hogy mit csinált ezelőtt a munkahely előtt. And she said that I was an interior designer. Interior designer. És azt mondta, hogy belső építész vagyok. I said, did you love that job? És kérdeztem tőle, hogy szeretted ezt a munkát? She said, I studied and really loved that job. Mondta, hogy ezt tanultam, és nagyon szerettem ezt a munkát. But now you know the Greek economy. De mondta, hogy ma ez ebben a jelen görög gazdaságban ez nem nagyon megy. Because of the financial pressure, I'm doing this job. Úgyhogy a pénzügyi nyomás miatt választottam ezt a munkát. So what I did? Tehát amit csináltam, I found the problem. tehát megtaláltam a problémát. Then I said, És aztán azt mondtam, you want a solution to your pushing the trolley? hogy szeretne egy megoldást a kis szekrénytologatás helyett? He said, yeah. Mondta, igen. I said, I can help you. És mondtam neki, hogy tudok segíteni. Give me your contact, Adja meg az elérhetőségeit, email and telephone number. az e-mailt és a telefonszámot, It'll be my pleasure to help you. és örömömre szolgál, hogy segíthetek. And if you really want to help a person, show the feeling. És hogyha te tényleg segíteni akarsz egy embernek, akkor mutasd ki az érzésedet. When I got her information, I took my business card and I gave it to her. Amikor megkaptam az ő elérhetőségeit, akkor elővettem a névjegykártyámat és odaadtam neki. While I gave my business card, I told her, when I gave the business card, I told her that this is a very valuable card, small card. It will change your life. It will change your life. It will change your life. Tehát amikor átadtam neki a névjegykártyámat, akkor azt mondtam neki, hogy ez egy nagyon értékes kis kártya, mert ez megváltoztatja az életét. This is natural approach. Ez a természetes megközelítés. Every person that you see, every prospect you see, Minden személy, akivel találkozol, minden jelölt, akivel találkozol, they've got the same two problem. ugyanaz a problémája. Health, Egészség, money. pénz. But let them talk to you. I have a problem. De hagyd mondják el ők, tehát hagyd, hogy ők beszéljenek erről. Did you see in this, did I talk about DXN?
Láttad ezt az egész folyamatot? Coffee. Beszéltem egy kicsit is a DXN-ről? Vagy a kávéról? Make the other person important. Nem. Őt tettem fontossá. In this whole process, while I'm talking to the person, Ebben a folyamatban, amíg a személyhez beszéltem, my intention has to be very clear. az én célom az nagyon tiszta volt. I sincerely want to help that person, Őszintén akartam segíteni ennek a személynek. not make him a member Nem pedig toborozni egy új tagot, or not sell the product. vagy nem pedig eladni a terméket. Get that thing out of your mind, Ezt töröld ki a fejedből. and you will see how people will start talking to you. És meg fogod látni, hogy mennyire másképp fognak beszélni veled az emberek. This problem will take, the person starts talking to you in the third layer, maybe few days or few weeks, sometimes few months. Néha az, hogy az ember ilyen nyíltan kezdjen el hozzád beszélni, az lehet, hogy néhány napot is igénybe vesz, vagy néhány hetet, vagy akár néhány hónapot, hogy elérd a harmadik szintet. When the person says, yes, I have a problem, De hogyha az illető beismeri, hogy igen, van egy problémám, then you give the presentation, natural presentation. akkor hozod a természetes prezentációt. I'm sure you're doing the bomb over here also. Bomb, not the real bomb, the business opportunity meeting. Business opportunity. Okay. You have it over here? Itt is vannak, igen, itt is vannak nyilvános bemutatók nyilvánvalóan. All right. There are 5 parts to this presentation. Ennek 5 típusa van, 5 formulája van. If the person has got a health issue, Hogyha az illetőnek egészségügyi problémája van, talk about 1 and 2. 1 and 2. What is DXN company akkor az 1-esről és a 2-esről kell beszélni. and how the product is going to help the person. Az első az, hogy mi a DXN, tehát mi egyáltalán a DXN cég, és mik a termékei, miben tudnak segíteni. And if the problem is the sickness of the pocket, És hogyha pedig ilyen zsebbel vannak különböző problémák, tehát yes, most of the people have got sickness of the pocket, right? zsebbetegsége van, tehát a zsebben nincs jól, a legtöbb embernél ez fennáll. Then you come to the third thing, how to get that sickness out, how to make money. Akkor eljössz a harmadik részhez, hogy hogyan lehet ezt a betegséget megoldani. Fourth is, if he is doing job, how can he do this business? Then you tell him, we have a training. I will train you personally. Hogy a negyedik pedig az, hogyha neki van egy munkahelye, és ugye felmerül benne az a kérdés, hogy hogyan tudná mégis ezt csinálni, akkor elmondhatod neki, hogy van tréningünk, ki foglak téged képezni ennek segítségével személyesen. So the person says, I just need 300 euro. 300 euro is my need. A személy azt mondja, hogy hát nekem csak egy plusz 300 euróra lenne szükségem, tehát plusz 100 000 forintot akarok keresni. So the fifth thing, again, the same thing which I said, the problem. So you keep on saying, for getting that 300 euro, you have to be part of the program. És ugyancsak ütötted ugye ugyanazon a helyen eddig is, és most is, amikor azt mondja, hogy 300 eurót akarok keresni, akkor azt mondom neki, hogy ahhoz, hogy ezt a 300 eurót megkeresd, ahhoz ebben a programban részt kell venned. And this should take just 1 hour or less. 1 hour or less, this presentation of natural presentation. Okay. 1 hour. Tehát, és ennek a természetes bemutatónak, tehát ugye ez szerint az 5 pont szerint, hogy ő neki mire van szüksége, ennek a természetes bemutatónak kevesebb időt kell igénybe vennie, mint 1 óra. All right. So this is system C. Ez pedig a C módszer. And you have to keep on practicing and practicing. És gyakorolnod kell, folyamatosan gyakorolnod kell. And this I did, in fact, Dubai people have done it. The video, complete my workshop with the booklet about system A and B and C. És erről a Dubájban van egy kis brosúra és kiadvány, felvételek, a módszer A és B és C, ez elérhető a DXN-ben Dubájban. And as you see, like you did just now about a week, 10 days back, this is the MLM Mastermind workshop, millionaire workshop. Igen. Ez ugye az MLM mesterelme, tehát milliómos mesterelme műhely Dubájban. Ugye, ami hasonlít az én Have you taken about 1 hour? I see some people are sleeping or they are tired. So I would like everybody to please stand up. Elmúlt ugye 1 óra, és látom, hogy egy páran fáradtak vagytok Everybody please stand up. Légy szíves, állj fel. On your toes. A lábujjhegyedre. And put your hand up like this, 1
as you are climbing the És ladder. tedd fel a kezedet így, ahogy mutatjuk. Yes. No. Climb the ladder like this. And on your toe. És közben, Okay? közben a lábújhegyeden is. All right. Now everybody turn right. Mindenki Right. forduljon jobbra. And please do the massage of the person in the front. És masszírozd meg Yes. az No, előtted turn álló right. vállát. Jó, az Everybody előtted turn álló right. vállát. Fordulj jobbra, és masszírozd meg, aki ott áll melletted. And relax the muscle. You are too tense, Gillard. Yes. What is there inside? és relaxálj. Some rod or some steel? Yes. All right. Good. Okay, turn everybody. Now, Fordulj meg. Zilad, you have to turn around. Now enjoy the massage. Fordulj meg, és folytasd a masszírozást. Yes, everybody. Mindenki így tovább. Keep on doing it. Csinálja tovább. Yes, sir. Some more, Ms. Zilad. You're doing good job. Very good, very good. All right. Turn around now, everybody. Most visszafordulhat. Okay. All right, let's have. Nagyszerű. No, the clap is not good enough because we need some blood circulation in their hand now. Yes. Real loud clap. The other new skin guys should also listen to us. Okay. Tehát kell tapsoljál rendesen, mert egyrészt kell normális vérkeringés a tenyeredbe, és hagyd hallják a nuszkinesek is a másik teremben. Hogy tudják, hogy hova kell jönni szünet után. You know, the blood circulation is there. The blood circulation here. Most már megvan mindenhol a vérkeringés. So while I was doing the massage of this guy, it seemed as though he has got some rod over here. So stiff it is. Amikor masszíroztam a szirádot, neki nagyon merev itt hátul. You need some massage oil over here. Kell egy kis masszázs. Do we have massage oil here? Masszázs olaj. Kell neki masszázs olaj. Okay, Yes. open your t-shirt. Okay. Tehát kell I can see it over there. Anyway, we'll go to the next system, Formula 6. A következő pedig a sikerképlet, a 6-os sikerképlet. The people who join you, you have to make team. Azokkal az emberekkel, akik hozzá csatlakoznak, kell, hogy építs egy csapatot. So, if you look at this picture, hogyha megnézed ezt a képet, and this is my team in UAE. Ez az én csapatom az Egyesült Arab Emirátusokban. This guy, young guy, is from Oman. Ez a fiatal ember, ő ománi. The center guy, he's a triple diamond, executive triple diamond from UAE. A következő ő egy tripla gyémánt az Egyesült Arab Emirátusokból. And this guy is from Yemen. És ez az úriember pedig jemeni. But I built the team in UAE. De én ezt a csapatot az Emirátusokban építettem. I trained them and then they moved out. Én tréningeztem őket, és ők aztán onnan kifelé dolgoztak. So same thing, if you are in Budapest, in Hungary, train the people here or you go and train them there. Or you go? Or go to their city. Okay. Tehát a két választás van itt Magyarországon is. Vagy tréningezd az embereket itt Magyarországon, vagy pedig elmész az ő városukba. The exercise is still going on there. That's very good. A gyakorlat még mindig folytatódik ott, ez nagyon jó. József. All right. So my advice to you all is first take care of your home. Tehát először is törődj az otthonoddal. And your home is Budapest. Az otthonod az Budapest. Or wherever you are coming from, other town or villages in Hungary. Vagy az a város, vagy az a falu, ahol élsz Magyarországon. And then move out to the neighboring countries. És aztán innen működj tovább, mozdulj tovább a környező országokba. All right. Then we come to the next very important part of DXN. We have a 5-star Ruby plan. 5-star Ruby. 5-star Ruby. És van egy nagyon fontos rész, van egy 5 Star Ruby tervünk a DXN-ben. I think you told me that you are a Ruby. Yes. Where is yesterday. Have you received the pin? Oh, you have not. To your honor. All right. Tehát mondtam neki, hogy Ruby vagyok, és kérdezte, hol a kitűző, mondtam, hogy az ő tiszteletére fogom ma megkapni. So
So 5 ruby, and then the 6th person become a star agent. What do you become? A diamond. Tehát Diamond. amikor van 5 rubid, és Alright. még egy ember star agent lesz, akkor te mi leszel? Nyilván. Now when you have 6 people become diamond, you become Amikor 6 ember, ez a 6 ember gyémánt lesz, te mi leszel? triple diamond. Tripla gyémánt. And let me tell you, Hadd mondjam el, traveling around the world in so many countries, utazom a világban nagyon sok országba, if triple diamond is really doing good business, is doing professionally the business. a tripla gyémánt az már egy professzionális szintje az üzletnek. Oh, I wanted the second time. Again, repeat, please repeat. Ismételd meg nyugodtan. You see, she's about to become a triple diamond, I think. Triple diamond around the world, minimum earning is $4,000 to $5,000. Egy tripla gyémánt bárhol a világon minimálisan keres $4-5 ezer havonta. I'm sure if you start getting $5,000, És biztos vagyok abban, hogy ha elkezdesz keresni $5,000, I'm positive your life will change. biztos vagyok abban, határozott vagyok abban, hogy az életed meg fog változni. So all those 3 people that you say, they are earning that much. Those team leaders. Tehát ezek az emberek, akiket láttál az előbb a képen, keresnek ennyit. More important is not you in the business. A fontos az, hogy nem te vagy a fontos az üzletben, nem rólad Make szól. many people successful in your business Sok team. embert tegyél sikeressé az üzletedben, You will automatically become successful. és automatikusan sikeres leszel. Now coming to the width and depth. Ugye 2 dologról beszélünk, a szélességről és a mélységről. Yes. Yes. All right. 6 people this way, 6 ember. diamond, you become triple diamond. 6 ember, ugye szélességben, ha gyémánt lesz, akkor te tripla gyémánt vagy. 10 people, 10 different line, crown diamond. 10 ember, 10 különböző vonalban gyémánt, koronás gyémánt leszel. 20 people, 20 ember, crown ambassador. koronás követ leszel. This will give you profitability. Increase in your profit percentage. Ez ad a profitodban a növekedést. But this, not sure. Let's say this. This means money. Yes? This is not sure you'll get higher money. Once you have, Okay. De nem biztos, hogy több pénzt fogsz keresni azzal, hogy széles vagy. the important thing is depth. Van egy másik dolog, ez a mélység. So you got one diamond and maybe you have got 4-5 diamonds under them. Tehát van egy gyémántod, de lehet, hogy másik 4-5 gyémánt alatta. That will give you financial stability. Ez hozza a pénzügyi stabilitásodat. I've seen a lot of people who are crown diamond Nagyon sok embert láttam, aki koronás gyémánt, and getting maybe $2,000 or $3,000. és mégiscsak $2-3 ezer keres. And there are triple diamond, less than crown diamond, És vannak tripla gyémántok, ami kisebb, mint a koronás gyémánt, and getting $5,000-6,000. és 5-6 ezer keres. So what is more important? Akkor mi a fontosabb? Status A státusz, or money? vagy a kereset? What will I do with status if the money is not coming in? Mit csinálsz a státusszal, hogyha a pénz nincs meg hozzá? I have written an article on this thing, the importance of depth and width in my blogspot. Írtam egy cikket a blogomon, ami ezt elmagyarázza, a mélység és a szélesség. The next picture is very important. In your talk that you are doing, you have to walk the talk and talk the walk. Tehát ez, ugye, ami szintén angolul rimmel, ez a walk the talk, azaz járd is az utat, de beszélj is az útról. How do you translate this word, walk the talk? Tehát tedd is, amit mondasz, az a walk the talk. Tehát járd a beszédet, és beszélj is az útról. Simple formula. What you say, you do. Amit mondasz, azt csinálod. What you do, you say. Amit csinálsz, arról viszont beszélsz. That will make you a good leader. Ez fog téged vezetővé tenni. All right, formula number 7. Ez a 7-es sikerformula, ugye kétszer volt 5-ös, de abból egyik nyilván a 6-os, Now ez a 7-es. now you become a leader, a star diamond. És
Ez az a rész, amikor vezető leszel, amikor Star Diamond leszel. Then you have to start doing training, coaching, conference, leadership camp, all that. És ezen a szinten elkezdesz csinálni tréningeket, képzéseket, vezetői tábort, ilyeneket. So what I learned more is by teaching, not by being whatever I was there. Akkor tanultam a legtöbbet, amikor elkezdtem tanítani. Nem akkor, amikor csak részt vettem képzéseken. So this is a workshop that I did in Bahrain. Csináltam egy műhelyt, egy workshopot Bahreinban. Like this, what I'm doing right now. Olyat, mint most. This is in Malaysia. Csináltam képzést Malajziában. This is I'm doing in my own language, Urdu. Ezt az én anyanyelvemen, urdu nyelven tartottam. This is one of the conference I represented DXN IDSCI in Dubai. És ez volt az egyik olyan konferencia, amikor képviseltem a DXN-t az IDSCI konferenciáján. Formula number 8. És a 8. formula. From teacher to coach, you become a mentor. A tanárból, edzőből aztán mentorrá válsz. And you start developing leaders. Elkezdtem kifejleszteni vezetőket. And those 6 diamonds. És 6 gyémántot építettem. And you help them to develop their leaders. Illetve te is 6 gyémántot építesz, és segítesz nekik kiépíteni az ő vezetőiket. Mentor is a very high level. A mentor az egy nagyon-nagyon magas szint. You know why? Tudod miért? If he is in my team and I tell everything to him for his betterment, and he should take it positively. Ha ő az én csoportomban van, és elmondok neki mindent az ő jobbulására, vagy az ő javulására, az mindenképpen pozitívan fogja érinteni az üzletét. All father and mothers are mentors. Minden apa, minden anya mentor. Why? Miért? The father wants the son to be the best. Mert azt akarja, hogy az apa mit akar, hogy a fia a legjobb legyen. So whatever he or she is telling the children is for their betterment. És amit mond a gyerekének, az ő legjobb érdekében történik. So you have to become a higher level mentor. És ugyanígy neked is magas szintű mentorrá kell válnod. So this is the same thing. What you learn, you apply, and make sure the others do the same thing. Ez ugyanaz, amit tanulsz, azt alkalmazod, és legyél biztos abban, hogy a többiek is ezt megteszik. When you do that, és amikor ezt megcsinálod, our business is on this. Akkor elindul az üzletünkben ez. Duplication. A duplikáció. Másolódás. And duplication és a másolódás will give multiplication. Az pedig sokszorozódást fog hozni. And that is the reason why you need 5 years. That is the reason multiplication will take place after 5 years. Éppen ez az oka, miért azt mondom, hogy 5 évben gondolkodjál, mert ez a folyamat, ez ennyi idő alatt fog végbe menni. No doubt your great leader Laszlo is still building his business, but imagine what he will be after 10 years. A László, a nagyszerű vezetőtök mai napig is építi az üzletét, és képzeld el, hogy az üzlet hol fog tartani 10 év múlva. So he has built up 14 lines diamond. Felépített 14 vonalon gyémántot. And we are the same double crown diamond. És ugyanazon a kitűzőn vagyunk most, a dupla koronás gyémánton. But if I ask him how many generation down does he have, he has to have less than me. De hogyha megkérdezem, hogy hány generáció mélységben van gyémántja, akkor az még nyilván kevesebb, mint az enyém. Depth comes with time. Mert a mélység az idővel épül. All right. So we go to formula number 9. Tehát menjünk át a 9. formulára. Involving family members. Hogyan tudod bevonni a családtagokat? And women. És a hölgyeket. And if you look at this picture, és ha megnézed ezt a képet, the secret of the business is in house parties. Az üzlet titka az az otthoni partikban van. Home parties, and this is the reason why women involvement is very important. És éppen ezért fontos az, hogy ezekben a házi partikba, házi bulikba a hölgyeket is bevont. Make your home, living room, drawing room a very nice informal office. És tedd a nappalidat egy nagyon szép, informális irodává. All right. Tehát, hogy nem kell, hogy ez teljesen hivatalos iroda legyen, de legyen lehetőség mindenre. Okay, so now coming to the empowerment of the women,
She is just an ordinary housewife. Hallani fogod, vagy látni fogod a feleségemet 5 órakor. Hadd mondjam el, hogy ő egy egyszerű feleség, egy egyszerű háztartásbeli feleség. Not an engineer or a doctor. She was teaching, normal teaching job. Nem orvos, vagy nem mérnök, tanított tanítónőként. But then slowly in DXN, she got the empowerment. De lépésről lépésre a DXN-ben megkapta a megerősítést. Tehát itt you can see here she is giving training to the Omani ladies. És itt látod, amint nagyszerű tréninget tart az ománi hölgyeknek. Here she is talking to the Peruvian lady last year, South America, on the right side. This one. On the right side, South America. Peru. Ez Peruban, tehát az előző volt az ománi, a mellette lévő kép, és itt pedig Peruban tart képzést hölgyeknek. What is the percentage of women in Hungary? Hány százalék a lakosságnak Magyarországon a hölgyek száma? Ki tudja? 60% hölgyek? About 60% women? Yeah, 60%. So at least in DXN we should have 60% women or more. Tehát legalább ugye 60% ebben az üzletben is a hölgyek létszám. As per the direct selling data, approximately 70% women are involved in our business, network marketing business. De ha pontos adatot nézünk, a direkt értékesítő cégek adatait, akkor 70%-a a direkt értékesítő cégeknél hölgy a partnereknek. Okay, the next picture is very interesting. A következő is nagyon fontos. Involving family members. És érdekes dolog, bevonni a családtagokat. And you got a lot of activities happening, wellness and exhibition. So we were involved in this health wellness exhibition in Vancouver. És nagyon fontos, sok minden dolog történik, például wellness kiállítások és egyebek, és itt voltunk egy ilyen wellness kiállításon Vancouverben. The guy without hair, the bald guy is my son. On the left hand side? Yeah, this one. Ez az én fiam. And he has hair, but he wants to be like his father. Neki van haja, de borotvája, hogy apura hasonlítson. His wife is there next to him. Mellette a felesége. And this is my third son. He's a nutritionist. He has got 5 years degree in food science from University of British Columbia. És az én fiamnak végzettsége van az ételek tudományának a területén, tanulta ezt hosszú éveken keresztül. So in my success, my wife and my children are very much there to push me up. És az én sikerem az nagy részben a feleségemnek és a családomnak köszönhető, ezáltal, akik engem igencsak segítenek fölfelé. You will only become strong when your spouse, husband, wife, family are also there with you. Akkor leszel igazán erős, hogyha a párod, a családod szintén veled van ebben a dologban. We were in Indonesia and look at the women. From a very old woman on the left side to a very young woman on the right side. És ott voltunk Indonéziában, és itt vannak a hölgyek, egy nagyon idős hölgy a bal oldalon, és sokkal fiatalabbak a jobb oldalon. This is in the Gulf. Ez pedig itt az öböl térség. And the women are all fully covered. És sok hölgy teljesen takarásban van. I just see a little bit of their eyes. És csak a szemét látod egy kicsit. So when I coach them, I recognize with their voice only, not with their face. Tehát amikor én velük foglalkoztam és őket képeztem, akkor igazából a hangjuk alapján ismertem. But they are getting $1,000, $2,000, $3,000. Nem az arcuk alapján, de ettől függetlenül keresnek 1-2-3 ezer dollárt havonta. Formula number 11. We have this one world, one market. És a 11-es formula következő, ugye az egy világ, egy piac jellemző ránk. Compared to all other companies I've seen, this is a power of DXN. This is the power of DXN. From one place you can spread your business all around. Ez a DXN ereje, hogy egyetlen egy helyről ki tudod terjeszteni az üzletedet mindenfelé. So we are in how many countries? Tehát hány országban vagyunk összesen? How many? Hányban? 130? I didn't bring one any. country?
I didn't bring the gift I usually bring. I'm traveling so much. Once again. Tehát? One. 150? Well, no. How many countries we have our offices, DXN office? Hány országban van DXN iroda? 130? Nope. Come down. Még lejjebb? Offices. Iroda. I'm not talking about Italy. We don't have office. That is not a country. Tehát nem olyan az országokról beszélek, ahol Yes, sir. ahol At the nincs back iroda. somebody raised. Yeah. 50? You're close. Less than 50. Közel vagy, kevesebb, mint 50. You see, if you go to dxntu.com, all those countries we have offices. Tehát ha And that is 46. 46. 46. You go and check. Rámész a dxn2u.com-ra, ott, ami ott fel van sorolva, abban az országban iroda. 150 countries, the products are going. Amen. 150 countries, products are going. 150 országban ott vannak a termékek. All right. Okay. The global leader, in my opinion, you are lucky to have a person from your country. Tehát, And his name is Laszlo Kucsó. tehát az egyik legjobb globális vezető a Kocsó László. Aki itt van. Ez a better resolution picture. And then he's an example. From Hungary, he has opened up so many countries. You can do it also. Ő példája annak, hogy Magyarországról hogyan lehetett megnyitni jó néhány országot. Formula number 12, we are closing and now I've got about 6-7 minutes. Price of success. Ez a 12. része a sikerformulának, a siker ára. Success come through some sacrifice. A siker jár bizonyos áldozatokkal. Now in my business, where did I sacrifice? Mi az, amit kész voltam feláldozni az üzletemben? All my leisure time, TV time, party time, barbecue time, out, and those time in DXN. Kész voltam feláldozni a tévézés idejét, a partizás idejét, a sütögetés idejét, mindent, és ezt az időt beletettem a szabadidőmből a DXN-be. Being away from the family. Azt az áldozatot is vállaltam, hogy időnként távol vagyok a családomtól. And the very important thing is for those who are very educated, rich people, famous people, you have to take the ego out. És nagyon sokszor ki kell dobni, félre kell tenni az egót. This is a very difficult problem with people. És ez az egyik első számú probléma az emberekkel. The time that I was putting in my business from 40 hours work, I said that if I want to become successful and come out of my job, I have to put same hour or more. So I put 80 hours in DXN business. És ugye a munkahelyemen dolgoztam 40 órát, tehát azt mondtam magamnak, hogy ha sikeres akarok lenni a DXN üzletbe, akkor ebbe is bele kell tenni legalább annyi időt, vagy még többet. Tehát beletettem 80 órát a DXN üzletembe hetente. So in 4 years, I started getting the same money. Let me tell you the salary that I was getting for training the pilots. Of course, this is a good salary. Was about $5,000. És 3 év után ugyanazt a jövedelmet, amit vezetőbeosztásban a repülőgép mérnökként a munkahelyemen megkaptam, ami nem volt más, mint $5000, elkezdtem megkeresni ebből az üzletből is. I can say goodbye to my job and get my freedom only once my salary is same to my bonus from DXN. És így el tudtam köszönni a munkahelyemtől ugyanazon a szinten, ugyanazon a jövedelem szinten, ami már a DXN üzletemből megvolt, mint ami onnan. 4-5 years, lot of hard work. Tehát 5 éven keresztül nagyon sok kemény munkát beletettem ebbe. Formula number 13, very, very important. És a 13. sikerformula, Number 13, giving. az pedig az adás öröme. All right. In giving, there is it's not from there. I've changed it. Prophet Muhammad, our prophet in Islam, he says the upper hand, which is giving, is better than the lower hand, which is taking. Mohamed proféta, a mi profétánk az iszlámban azt mondja, hogy a lefelé mutató tenyér, ami ad, az sokkal jobb, mint a fölfelé mutató tenyér, ami kér. Because when I made this presentation and when I read this quotation, this is much stronger than this what you are reading.
És amikor újra írtam ezt a prezentációt, akkor rájöttem arra, hogy ez, amit most elmondtam, az még erősebb annál is, mint amit elolvasva látsz. In DXN, everybody is in a position to give. A DXN-ben mindenkinek megvan az a lehetősége, hogy adjon. By giving good health, by giving good healthy product, Jó egészséget tudsz adni, egészséges termékeket tudsz adni, or show them how they can earn money, és meg tudod mutatni nekik azt is, hogy hogyan tudnak pénzt keresni, how they can travel around, hogyan tudnak utazgatni, and how they can change their life. hogyan tudják megváltoztatni az életüket. So the next picture you look at is helping these two women who became widow. This I helped them to become independent and start earning from DXN. És az is nagyon nagy dolog, amikor segítesz embereknek, mint ahogy ennek a két hölgynek tudtam segíteni, akik megözvegyültek, és tudtam nekik segíteni abban, hogy jövedelmet építsenek a DXN-ből. The next one is really very, very powerful because this is a project, I'll discuss more with your top leaders. This is night blindness project which is independent, but we are helping these children to get their eyesight back. These 30 children, through our products, got their eyesight back. És van még egy másik projekt, amivel majd a legmagasabb vezetőitekkel beszélgetni fogok, vagy amiről a vezetőitekkel beszélgetni fogok. Ez pedig egy olyan projekt, ahol gyerekeknek segítünk visszakapni a látásukat, és a termékeinken keresztül tudunk nekik ebben segíteni. All right, so we'll move on fast because I've got just a couple of minutes. The last is reward of success. A legutolsó pedig a siker jutalma. You get blessing of people. Az az áldás, amit az emberektől kapsz. You give love and respect of people. Szeretetet és tiszteletet kapsz az emberektől. Recognition, Elismerést, friendship, barátságot, travel and fun, utazást és jó kedvet, and of course to be with more and more. So this is recognition of the people in Bangladesh. Ez egy elismerés, amit kaptam az emberektől Bangladesben. Making friends around the world. Barátaim vannak a világ minden táján. Traveling around the world. Utazom a világ minden részén. Paris. Pyramid. Egyiptomban, Párizs. Great Wall of China. A kínai nagyfal. And of course, the best part is you want to be with your family for whatever number of time if you're a full-timer. That's my lovely family in Vancouver. És bármikor lehetsz a családoddal, amikor csak akarsz, elegendő időt tölthetsz a családoddal. All right. Book I have already said I'll be launching on the 17th, and through Ziller or somebody I'll try to get it translated in your language where you can get all the help of the book. És nyilván dolgozom a saját könyvemen is, ami meg fog jelenni november 17-én, és magyar kiadásán is ennek dolgozni fogunk. Last thing, go to this slide, and this is very important. I'll take another 1 or 2 minutes. We are in the business where we are joined and we want to go to this level where we want to get water out. És ugye mindannyian ebben az üzletben vagyunk, ez nagyon fontos ez a slide, hogy gyakorlatilag ezzel az üzlettel el akarjuk írni ezt a részt, ahol a víz található. That water is the money actually that you want to get from DXN business. Ez a víz itt a pénzt szimbolizálja, azt a pénzt, amit a DXN-ből akarsz megkeresni. So you go down through 2 ways. Tehát két módon tudsz lejutni. Number 1, you take this tool ehhez a forráshoz. and you dig for 1000 feet. Használod ezt az egyszerű eszközt, és leásol 1000 láb mélységre. After 6 months, 1 year, you are no more in DXN. Az azt fogja eredményezni, hogy 6 hónap vagy 1 év múlva már nem leszel a DXN-ben. And the next tool that you can use is this one. És a másik eszköz, amit használhatsz, az például ez. And keep on going down where you want to be. És lefúrsz oda, ahová el szeretnél érkezni. So what I have shared just now with you is all the tools which is on your right side, the drilling tools which you can become successful. Tehát ha az eszközöket használod, mint például ez a fúróeszköz, az eszközöket használod, a modern eszközöket, akkor azok segítenek neked a sikerben. DXN is a business of giving. És az összegzés az az, hogy a DXN az egy olyan üzlet, ami ad. És ad. Be loyal. Erről szól.
be loving, legyél lojális, legyél szeretettel teljes, be grateful, és legyél hálás. and be a good person. És legyél egy jó személy, egy jó And ember. God will give you more than what you can think of. És Isten többet fog neked adni, mint amit el tudsz képzelni. It's a big company, beautiful company. Ez egy nagyon nagy cég, egy nagyon szép cég, egy csodálatos cég. Have the intention to help many people. És az legyen a fejedben, hogy minél több embernek segíts. And you will be highly successful. És nagyon-nagyon-nagyon sikeres leszel. Thank you. Thank you. Thank you, Zilad, for was doing my pleasure. a great job. And before I really enjoyed this 1.5 hour with you all. I have been to almost 37 countries Nagyon in the élveztem world ezt a of másfél DXN. órát veletek. 37 országban jártam összesen a DXN-nel. But the first time I really enjoyed giving this thing to a very, very alive crowd. De most volt az először, hogy igazán élveztem ezt az előadást veletek együtt, egy nagyon, nagyon élő közönséggel. I can see the future of this DXN in this country. Látom a DXN jövőjét ebben az országban. Oh. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay. Thank you. Thank you so much. Thank you. Köszönöm szépen. Thank you. You see, please, the beauty of our business is, you see, none of you are in my team. Az üzletünk szépsége az, amit te is látod, hogy senki közületek nincs az én csapatomban. And I go back and you use those formula for your success, you'll remember me. For És sure. amikor én már hazamegyek, akkor te tovább használod ezt a formulát, ezt a sikerformulát, és emlékezni fogsz rám. And I have made friends with a lot of people. És nagyon sok barátom lett. So the love and respect is much more than the money. És a szeretet és a tisztelet az sokkal több és fontosabb, mint a pénz. Thank you. I love you all. Szeretek benneteket, köszönöm.